Na, szerusztok, drágaságaim, szeretettel üdvözöllek benneteket. Folytatjuk az oltatlan meséjét. Mostan az úszóda és az úszógumi mesét fogom nektek elmondani. Ugyanaz, mint amiről az előbb beszélgettünk, majd rá fogtok jönni menet közben. Tehát elmegyek az úszódába, találkozok az úszómesterrel. Azt mondja az úszómester, hogy uram, önnek kell egy úszó mellé. Hát nagyon jó napot kívánok, hát elnézést kérek, de hát én tudok úszni. Nem számít. Tudja, hogy hányan fullanak bele a világon a medencébe? Tudja, hogy már 0,00000000093 ember fullad bele már a medencébe? Tudja ezt? Önnek úszó mellére van szüksége? Hát uram, hát én mindig ide jártam, én itt tanultam meg úszni. Én tudok úszni, nekem nincs szükségem. Nem, önnek szüksége van úszó mellére. Tudja már, hogy a Titanic is elsüllyedt? Ott is voltak, itt az úszó mellény mentett meg? Én értem, de én tudok úszni. Tudna nekem mondani valami olyant, ahol az úszó mellény sem mentette meg? Le van ellenőrizve az úszó mellény? Igen, le van ellenőrizve az úszó mellény, nagyon kevesen, tehát 0,00000002-en haltak meg, és azok olyanok voltak, akiknek volt úszó mellényük, de nem tudtak úszni. De hát, uram, én tudok úszni. Hát éppen ezért kell önnek az úszó mellény, mert ön, ha tud úszni is, és rajta van az úszó mellény, akkor ön nem fog belefulladni a medencébe. Értem, és honnan kaphatok ilyen úszó mellényt? Hát azt tőlünk kell megkapni, és van háromféle úszó mellényünk. Tehát uram, igazából én tudok úszni. Értem, de tudja azt, hogy milyen veszélyes a víz? Tudja, hogy milyen nagy árvizek voltak, és hogy hányan meghaltak az árvizekben? Tudja ezt? Van önnek fogalma, hogy milyen veszélyes a víz? Értem, de a medencéhez jöttem úszni, és tudok úszni. Igen, megteheti azt, hogyha tőlünk most elveszi ezt az úszó mellényt és használja. Na hát körülbelül ilyen az úszó mellény oltott, oltatlan meséje. Hát vonjátok le a következtetést belőle. Úgyhogy úszó mellényt használjátok az úszodába is, mert azok, akik tudnak úszni, és úszó mellény is van rajtuk, azok nem fulladnak bele a medencébe. Ennyi. Na, puszi felhő reggelibe.